Elviszlek titeket egy mai kalandra az anyukámmal. Életemben először fogok repülni, és nagyon kíváncsi vagyok, és izgulok. Kocsival fogunk bemenni a Ferihegyre, majd akkor találkozunk ott. Sziasztok, bejutottunk a reptérre. Megmutattak, mert nem tudom miért, volt nálam elvileg valami, csak szemét, és már nagyon várom, hogy repüljünk. Most kiderült, hogy késik a repülőnk majdnem egy órával, és hát izgulok. Véletlenül volt egy kés anyukámnál, és hamarosan repülök, elvették, igen. Hamarosan repülök, ott is csinálok egy videót, hogyha nem leszek álmos. Na hát közben reggel lett, itt vagyok Erdélyben, leszállt a gép. Nagyon izgalmas volt, többször is mennék szívesen. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és feliratkozást, és ne felejtsd el, hogy fontos vagy. Bye!